Tavaszi lóversenyt és futtraksót rendeztek a hétvégén Budapesten. A háromnapos esemény csúcspontja az volt, amikor Overdose korábbi trénere, a 62 éves Ribárszky Sándor ismét nyeregbe pattant. A Kincsen Park látogatottsága a hétvégén elérte a Covid előtti időszakot. Körhintán száguldó gyerekek, zsúfoltságig megtelt lelátók és a tömött sorok az étteremkocsiknál. Igazi fesztivál hangulat volt a Kincsen Parkban, ahol a hétvégén tartották a Food Truck Show-val egybekötött tavaszi lóversenyt. A fogadóirodánknál is egész nap nagy volt a jövésmenés. A legtöbben már nem először fogadtak. Azt pedig, hogy ki lehet a győztes ló, mindenki máshogy választotta ki. Volt, aki a megérzéseire hallgatott. Úgy csatszolni lehet. Tehát igazán nincs tökéletes recept. Ha lenne, akkor már nem lennék itt, akkor Hawaii-ba üdülnék valahol. De volt olyan is, aki alaposan felkészült, mielőtt tétet rakott volna. Megnézem a régebbi eredményeket, illetve nagyon szeretem őket itt is megnézni, hogy most jelenleg milyen állapotban vannak. A háromnapos fesztivál csúcseseménye az volt, amikor a 62 éves Ribárszky Sándor 20 év után ismét nyeregbe pattant. Ez egy olyan felkészítő verseny volt, ugye rutinos lovakkal indultunk, inkább az, hogy körbeérjünk hibátlanul, ne bukjunk föl, ugyanis egy hónap múlva jön az ő versenye, ha egészséges marad a ló, a kezdő gátverseny, ott már az más szisztémával fogjuk lovagolni. Nem csak a lóversenyrajongók, de a gasztronómia szerelmesei is otthon érezhették magukat. 15 nemzeti ízeit hozták el a szervezők a lovira. A Kincsen Park ügyvezető igazgatója szerint erre szükség is volt. A péntek esti agár, a szombat ügető és a vasárnapi galop egyaránt nagyon magas színvonalon került megrendezésre. Szerencsére nagyon sokan voltak, visszapattantunk a Covid előtti időszakra, úgy tűnik, hogy megint nagyon sokan szeretik ezt a kombót. A következő nagyszabású rendezvény a Derby és Divatfesztivál lesz majd a Kincsen Parkban, június 30-a és július 2-a között. Ez volt a híradó, hamarosan az idegen nyelvű hír összefoglalókkal folytatjuk, ma legyen a felünk.